Sziasztok! Enikő vagyok, az egészségtudományi kararca. Bennetek is felmerült már az a kérdés, hogy mi játszódhat le a kutyátok fejében, amikor például a farkát kergeti, vagy a fejét forgatja? Olyan kérdésekre próbálok meg nektek válaszokat adni, és további érdekességekről beszélni. Hogyha érdekel titeket, akkor maradjatok velem! Ilyen az a zoomi, vagy más néven, hát nem tudom, hogy fogalmazza meg, amikor a kutyád az egyik pontról a másikra rohangál önkontrollálatlanul egy ilyen fél percig. Ezt ugye mi zoominak hívjuk. Kutatók bebizonyították, hogy ezt csak az egészséges kutyák csinálják, és nem más, mint amikor egyszerűen annyira boldogok, hogy nem tudják máshogy kifejezni, mint azzal, hogy össze-vissza rohangálnak. Egy másik ilyen furcsa szokásuk az volt, hogy mindenhova követ téged. Ez a falka szellemből adódik, hiszen régen mindig falkákban jártak, ugye, és a mai napig sem szeretnek sem ők egyedül lenni, sem pedig téged egyedül hagyni. A border colliekra és más pásztor vagy juhászkutyákra ez természetesen még jobban jellemző, hiszen ők magukkal az emberekkel együtt dolgoztak, és ezért is vannak nagyon kötődve most is az emberekhez és a gazdájukhoz. Nagyon sok kutyára jellemző az, hogy kergetik a saját farkukat, ami kiskorban teljesen természetes, hiszen nincsenek azzal tisztában, hogy az az ő testrészük és hozzájuk tartozik. Viszont nagyobb korban kevés olyan kutyafajta van, akiknél ez természetes, de a német juhászok és a hozzájuk hasonlóak például szeretik csinálni unaloműzésből. Hogyha nem ilyen kutyád van és elég gyakran csinálja, akkor viszont lehet, hogy érdemes megnézetni, mert utalhat problémákra is. Egy másik számomra nagyon meglepő dolog az, hogy eddig ugye csak kertesházban tartottam kutyát, tehát soha nem láttam, amikor a dolgát végezte, úgyhogy most tapasztalom először, hogy közben folyamatosan bámulnak téged, ami nagyon egyszerűen magyarázható azzal, hogy benned bíznak ilyenkor, hiszen sebezhetőek. Ezért, hogyha téged bámul, miközben a dolgát végzi, ez csak annyit jelent, hogy megbízik benned, és arra számít, hogyha bármi történne, bármilyen veszély jönne, akkor te megvédenéd őt ebben a helyzetben. Egy másik gyakran tapasztalt dolog az, amikor mozgatják a fejüket jobbra és balra. Ez személy szerint engem nagyon érdekelt, hogy miért csinálhatják, hiszen Marley rengetegszer szokta nap mint nap forgatni a fejét, miközben hozzá beszélünk, és szimplán azért csinálják, mert amikor próbálnak téged megérteni, úgy használják a fülüket, mint a kis antennákat, és azért mozgatják jobbra és balra, hogy minél nagyobb körbe hallhassák azt, amit te mondasz, hát hogyha akkor megértenek. Viszont arra oda kell figyelni, hogy azt is észrevehetik, hogy te ezt nagyon aranyosnak találod, és direkt rájátszanak egy kicsit, hát hogyha jut nekik egy kis csirke vagy egy jutifalat cserébe. Nem tudom, hogy hányan tapasztalták rajtam kívül, de az én kutyám akárhányszor csak meglát a járdán vagy az úton egy másik kutyát, mindig elkezd kúszni, majd lefekszik elé, és úgy várja, hogy oda jöjjön hozzá. Ez szimplán azért is van, mert amikor kisebb kutyák jönnek szembe, akkor azt akarja mutatni, hogy ő minél kisebbnek látszódjon, hogy ne jessze el őket és barátkozzanak vele, viszont azt is jelentheti, hogy próbálja megadni magát a nagyobb kutyáknak, hogy ne higgyék azt, hogy veszélyt jelent a számukra. Fűevés. Gondolom nem kell senkinek bemutatnom, akinek csak kutyája van. Viszont sokan azt hiszik, hogy csak és kizárólag akkor ehet a kutyájuk füvet, hogyha megfeküdte valami a gyomrukat, vagy fájdalmaik vannak, viszont meg kell, hogy nyugtassak mindenkit, aki így gondolkodott róla. A kutyák számára a harmatos friss fűnek az illata pontosan ugyanolyan, mint számukra a frissen sült péksütemény. Szóval, hogyha a kutyát kimegy és füvet eszik, az szimplán azért is lehet, mert ízlik neki az íze. Ezeket az érdekességeket szedtem nektek össze mára, hogyha pedig felmerült bennetek bármilyen kutyatartással kapcsolatos kérdés, azokat tegyétek fel a komment szekcióban, és megválaszoljuk őket. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, és megnéztétek ezt a videót. Hogyha érdekelnek benneteket a további tartalmaink, akkor megtaláljátok az összes oldalunkat lent a leírásban, és kövessétek a YouTube csatornánkat, velem pedig találkozhatok egy következő videóban. Sziasztok!